Sziasztok! A mai egyáltalán nem lesz egy kellemes vagy vidám hangulatú videó, hiszen, ahogy a címből azt már kitalálhattátok, az állatkísérletekről, pontosabban a kozmetikai állatkísérletekről lesz szó. Nézzük! Október 4-én volt az Állatok Világnapja, és ezért gondoltam, hogy most legyen egy állatvédelemmel kapcsolatos tartalom, ami ugyan nem kötődik szorosan a környezetvédelemhez, ugyanakkor nem is választható el attól teljesen. Először is tisztázzuk, hogy mit is jelent az állatkísérlet. Állatkísérletnek nevezünk minden olyan eljárást, amely során valamilyen terméket, készterméket, vagy annak egy adott összetevőjét állatokon tesztelik, általában erre a célra tenyésztett állatokon tesztelik. Ilyenkor megnézik, hogy például hogyan reagál rá az adott állat, hogyha a szemébe kerül az anyag, hogyha a nyelőcsövébe kerül, vagy hogyha mondjuk a bőrébe dörzsölik. Ilyen állat lehet például egér, patkány, nyúl, hörcsög, kutya, macska, ló, sertés, de akár majom is a genetikai hasonlóság miatt. És akkor most talán tisztázzuk azt, hogy mit nevezünk kozmetikai állatkísérletnek. Kozmetikai állatkísérletek értelemszerűen azok, amikor valamilyen kozmetikai vagy szépségipari termék előállítása céljából végeznek ilyen jellegű kísérleteket. Ilyen termékek lehetnek például a dezodor, a parfüm, arckrém, kézkrém, testápoló, tusfürdő, sampon, fogkrém, szájvíz. És még folytathatnám a sort, baby. Azért fontos elválasztani a kozmetikai állatkísérleteket a sima állatkísérletektől, tehát például az egészségügyi állatkísérletektől, mert ugyan támogatni nem tudom, viszont elfogadni inkább el tudom azt, hogyha mondjuk amiatt tesztelnek egy adott összetevőt vagy terméket állatokon, hogy azzal mondjuk emberéleteket mentsenek meg, ha például gyógyszereket vagy különböző gyógyászati segédeszközöket tesztelnek állatokon, azt egy fokkal inkább elfogadhatónak tartom, mint azt, hogyha különböző kozmetikai vagy szépségipari termékeket, hiszen az egy elfogadható magyarázat, hogy mondjuk mentsünk meg valakit, és ezért teszteljük előtte azt a terméket állatokon, mintsem az, hogy azért, hogy nekem mondjuk szebb legyen a bőröm, vagy jobb illatom legyen, azért különböző állatok szenvedjenek. Mert hogy ne legyenek illúzióink, ezek az állatok bizony szenvednek. Nagyon rossz laboratóriumi körülmények között élnek, szélsőséges kísérleteket végeznek rajtuk, sokszor leborotválják a szőrüket és úgy dörzsölnek valamit a bőrükbe, a szemükbe fecskendeznek különböző anyagokat, akár a nyelőcsövükbe, különböző dózisokat adnak be nekik olyan szerekből, amikről tudják, hogy mondjuk veszélyesek, és természetesen az eljárások végén el is pusztítják, elaltatják, vagy különböző módokon megölik ezeket az állatokat. Na de, hogy legyen jó hír is a nap végén, az Európai Unióban 2013 óta teljes egészében tilos a kozmetikai állatkísérletek végzése. Ez magában foglalja azt, hogy tilos olyan termékeket előállítani, tesztelni és forgalmazni, tehát értékesíteni, amit valamilyen formában, vagy amelyeket valamilyen formában állatokon tesztelték. Tehát nyilván ez az összetevőkre is teljes egészében kiterjed. Fontos azonban megállapítani, hogy ez csak abban az esetben igaz, hogyha ez az adott termék vagy valamilyen összetevője kizárólag kozmetikai célra van felhasználva, tehát ha mondjuk bizonyos részét ezt a gyógyszeripar is használni tudja, akkor már az egy kibúvót jelenthet ez alól a szabály alól. Lehet, hogy több emberben ilyenkor felmerül az, hogy de mégis hogyan tudhatom egy adott termékről, akár kozmetikai termékről azt, hogy biztonságos, hogyha azt nem tesztelték előtte állatokon. Manapság már számos nagyon jó alternatív módszer van, ilyen például a szimulációs modellezés, az úgynevezett in vitro eljárás, ami azt jelenti, hogy egy laborban tulajdonképpen egy külső sejtet állítanak elő és azon tesztelnek, vagy pedig önkéntesek, akik ugye sokszor jelentkeznek maguktól, hogy egy bizonyos terméket vagy annak összetevőjét teszteljék magukon értelemszerűen. Ráadásul ezek az állatkísérletek, pontosabban ezek eredményei nem is teljes egészében megbízhatóak, hiszen bár a génállományunk sok esetben hasonló vagy egyezik bizonyos mértékig ezeknek az állatoknak a génállományával, nem teljesen ugyanaz, ezért simán előfordulhat, hogy egy állat vagy egy ember tök máshogy reagál mondjuk egy bizonyos szerrel való érintkezésre. Viszont mivel az előbb elmondtam, hogy az Európai Unióban gyakorlatilag teljes tiltás van az állatkísérletekkel szemben, felmerült a kérdés, hogy akkor tulajdonképpen mégis mi a fenéért készült el ez a videó? Nagyon jó kérdés, nagyon jó kérdés.
Hát azért, mert bár az EU-ban valóban tilos, a világ számos országában, például Kínában vagy az Egyesült Államokban a mai napig engedélyezettek az állatkísérletek, sőt, hogyha komolyan akarunk erről beszélni, akkor el kell mondanunk, hogy Kínában gyakorlatilag kötelező a mai napig minden kozmetikumot állatokon is tesztelni. Plusz fontos azt is megemlíteni, hogy az előbb is említettem, az Európai Unión kívül érkező összetevők bizony kibújhatnak ez alól, az ellenőrzés alól. Na de ez hogyan is érint minket? Hát például úgy, hogy számos olyan márka van, amelyik exportál például és értékesít ezáltal a kínai piacon is, és minthogy így tesz, így végez állatkísérleteket, ha nem is közvetlenül, akár harmadik fél által. Ilyen márkák például a Nivea, a Gillette, az Old Spice vagy az Oral-B, de számos parfümmárkát is fel tudnék sorolni, mint például az Armani, az Estée Lauder alá tartozó összes márka, mint például a Tom Ford, a Versace vagy a Dior. Ezek a vállalatok, márkák a saját honlapjukon általában leírják, hogy ők bizony nem tesztelnek állatokon, sőt, még investálnak azokba a fejlesztésekbe is, amelyek segítik az alternatív módszerek elterjedését. Ez mind nagyon szép, nagyon jó, megható, és elhiszem, hogy sok esetben még igaz is, de ilyenkor felmerül a kérdés, hogy ha annyira fontos nektek az állatok védelme, akkor ugyan miért tartjátok fontosnak azt, hogy értékesítsetek a kínai piacon is? Na, hát vajon miért? Mert itt az ételben számos területen, itt is nagyon sok minden szól a profitról, és nem szeretnének elesni egy 1,5 milliárdos piacnak a lehetőségétől. Tény, hogy ezzel kapcsolatban sem hazudnak, általában leszokták írni a honlapon, hogy ők ugyan nem tesztelnek állatokon, viszont amennyiben a jogi környezet ezt megköveteli, úgy sajnos kénytelenek eleget tenni a helyi törvénykezésnek. Hát igen, ez nagyon-nagyon szomorú. És ilyenkor természetesen meg van említve, hogy ők, bár nagyon szeretnének ez ellen tenni, nem tudnak mit csinálni. Hát de éppenséggel tudnának, mégpedig úgy, hogy kivonulnak a kínai piacról, és ezáltal nyomást helyeznek a helyi törvényhozókra, hogy mondjuk ezt a szabályozást gondolják át. Nyilván nem feltétlenül egy márkának a kivonulása hozhatna eredményt, de hogyha több márka is hasonlóan döntene, akkor valószínűleg ez a szabályozás módosulni tudna a jövőben. A Nivea még meg is említi a saját leírásában, hogy hát az valószínűleg nem jelentené a probléma megoldását, hogyha kivonulnának a kínai piacról, de tényleg ez jelenteni a megoldást, ha mondjuk több márka közösen összefogva kiadna egy közleményt, és mondjuk nyomást próbálna gyakorolni akár a kínai törvényhozókra azáltal, hogy nem értékesítenek azon a piacon, ameddig nem változik az állatkísérletekkel kapcsolatos szabályozás. Ilyen egyszerű. Szóval összességében kicsit álszendő dumának tartok minden ezzel kapcsolatos megfogalmazást és kézmosást. Mint ahogy a nagymárkák is így tudnának eredményt elérni, mi is a pénztárcánkkal tudunk szavazni, mint szinte minden esetben, és így elérkeztünk a mi mit is tehetünk a témával kapcsolatban részhez. Hát leginkább úgy, hogyha erőszakmentes, vagyis úgynevezett cruelty-free termékeket vásárolunk. Szerencsére napjainkban már egyre több terméket tudunk vásárolni, kozmetikai szépségipari terméket, ami erőszakmentes, tehát cruelty-free, és számos nagymárka is van, ami most már beáll a sorba, ilyen egyébként például a Dove, a Garnier, vagy akár az Axe is. De ide vehetném egyébként a DM-nek a saját márkás termékeit is, ott aztán tényleg mindent megtalálunk, és mindegyik állatkísérletmentes. Jó, ez persze tök szép és jó, de honnan tudjuk, hogy egy adott márka állatkísérletmentes azokon kívül, amiket mondjuk most megemlítettem? Nagyon egyszerű, logók segítik nekünk az eligazodásunkat. Leggyakrabban a cruelty-free Leaping Bunny logóját láthatjuk egyébként, de a PETA logója is rengetegszer feltűnik. Ez a kettő az, ami a márkák által megszerezhető, tulajdonképpen legnagyobb és leghitelesebb elismerés az erőszakmentes termékekről. Ja, és persze a leghivatalosabb is. De ezekből a logókból sem csak ez a kettő van, itt mutatok párat, ami még megtalálhatunk bizonyos termékeken, és azokat is nyugodtan elfogadhatjuk természetesen hivatalosnak. Zárójelben jegyzem meg, hogy ilyen egyébként a Vegan Plecsni is, hogyha ilyet látunk egy terméken, az nem csak azt jelenti, hogy az adott termék nem tartalmaz állati eredetű összetevőt, hanem azt is, hogy az elkészítése során nem használtak ki egyetlen állatot sem, tehát nem is tesztelték azt állatokon. A Vegan Plecsniből is több van, ebből is mutatok jó néhányat. Itt is van, ami nemzetközileg ismertebb esetleg, de itt sem kell megkülönböztetnünk egyébként mondjuk a leghivatalosabbakat a kevésbé hivatalostól. Felmerülhet az a kérdés is, hogy mi van akkor, ha nem találjuk ezt a logót egy adott terméken, pofon egyszerű, megkereshetjük az interneten,
Egy adott márkára rá tudunk keresni a Cruelty Free International honlapján, vagy a PETA vonatkozó honlapján is. Itt van egy pofon egyszerű keresőszoftver, oda beírjuk az adott márka nevét, és a találatok között látni fogjuk, hogy az a márka állatkísérletmentese, avagy tesztele állatokon. Tehát végez-e állatkísérleteket, akár harmadik fél által. Mind a két honlapot belinkelem természetesen a videó leírásába. Akkor sem kell teljesen kétségbe esni és kitérni hajunkat, hogyha nem találjuk a márkákat ezen a honlapon, hiszen ez az adatbázis ugyan folyamatosan frissül és aktualizálódik, nem minden márka kerül bele, kisebb márkákat gyakran nem talál. Ilyenkor nyugodtan írjuk be az adott márkát a Google keresőjébe, és sokszor vagy a gyártó honlapján tudunk tájékozódni, vagy a Google kiad egy olyan találatot, ami segít nekünk eligazodni, vagy hát néha a mesterséges intelligencia, amit talán normális dolgokra is lehet használni, is segít nekünk abban, hogy megtaláljuk, hogy amire kerestünk, az egy állatkísérletmentes márka, vagy nem. Ezt azért fontos megemlíteni, mert kisebb márkák esetében tényleg gyakran előfordul, hogy sem a Cruelty Free International, sem pedig a PETA honlapján nem találjuk meg őket, holott nem végeznek állatkísérleteket, csak nem rendelkeznek ilyen plecsnivel. Mivel én is érzem, hogy az információ befogadás véges, és talán el is érkeztünk annak határára, ezért ebben a videóban többet már nem mondok erről a témáról, viszont a következőben hozok majd nektek pár olyan márkát, amit én is jó szívvel ajánlok és vagy használok, és persze a minősége is kiváló. Ha pedig tetszett ez a szösszenet, akkor segítsetek, hogy minél több emberhez eljusson, és ha még nem tettétek meg, akkor iratkozzatok fel a csatornára, azzal tudtok a legtöbbet segíteni abban, hogy az ilyen témák eljussanak minél több emberhez. Nem sokára újra találkozunk, addig is vigyázzatok magatokra, és ne feledjétek, a környezetvédelem, na és persze az állatvédelem is menő.